Szia! A nevem Rigó Dániel, egészségfejlesztő vagyok, és a mai videóban egy nagyon érdekes témáról, az ajak- és szájpad hasadékról, más néven nyúlszájról és farkastorokról fogok beszélni. Nagyon szerteágazó téma, és sok tévhit és kérdés kering a éterben, és erre fogok válaszolni, hogy én egészségfejlesztő szemmel hogyan látom. Maga a szájpad hasadék és ajak hasadék, más néven nyúlszáj és farkastorok, az egy veleszületett rendellenesség. Régen igen nehezen lehetett ezt a rendellenességet kezelni. Ma már viszont igen nagyon jó szakemberek vannak, akik ezt a kihívást nagyon szépen meg tudják csinálni. A kialakulását azt jelenleg nem tudják, hogy miért van, de sok hipotézis látott már napvilágot, kezdve a genetikánál, a külső körülmények okozhatják. Kezdeném a nevével, a szakmai körökben ma már ajak-hasadéknak és szájpad hasadéknak szokás hívni. A köznyelven az általában nyúlajaknak és farkastoroknak ismerik az emberek, de szakmai körökben ezeket az állatneveket már nem lehet használni. Érdekes, mert hallottam már ilyet, hogy szülők megsértődtek, hogy a gyermeküknek a rendellenességét nyúlszájnak és farkastoroknak hívták, holott véleményem szerint ebben semmi sértő nincsen. Egész egyszerűen a köznyelvben ez jobban ismert ez a név. Ma már, ha ilyen gyermek születik, mint említettem, már nagyon jól kezelhető, és fontos tudni, hogy ma már egy komplett orvos teambe kerül a gyerek, ami mindenféle szakembert csoportosít, kezdve a gyermeksebésztől, a plastikai sebész, gyógytornász, logopédus, elkezdve fogorvoson át egy komplett csapatba került be a gyermek, és ők a meghatározott műtéti eljárásokat és rehabilitációs eljárásokat tudják kigondolni. Régen, amikor még ilyen orvos timek nem voltak, a szülőnek kellett a különböző szakembereket megkeresnie, ami igencsak fárasztó volt, és sok kihívást okozott. Ahogy bekerül az ilyen orvos teamben, a gyermek fejlődését végig kísérik, egészen a felnőtt koron át, viszont általában gyermekkorban már a fontos műtétek el vannak végezve, felnőtt korban általában már csak esztetikai műtétet szoktak csinálni, ha az illetőnek szüksége van rá. Külön kiemelném, ha ezek a műtétek megvannak, a logopédusnak a fontosságát, mivel előfordulhat az, hogy a gyermek nem tud megfelelően beszélni, egyes betűket kimondani. Egy jó logopédus nagyon sokat tud segíteni, hogy a gyermek önálló és szép beszédet tudjon csinálni. Nem csak gyermekkorban, de akár felnőtt korban is fontos a logopédussal való konzultáció, mivel rengeteget tud mind a beszédén, mind a kommunikációján javítani. Továbbá a gyermeknek az egy igen nagy önbizalmat tud adni, ha megakadás nélkül szépen tud beszélni, és ugye tudjuk, hogy ha valakinek önbizalma van, akkor mindegy, hogy milyen kihívással szembesül az életbe, könnyedén fogja venni. Ilyenek például az iskolai csúfolódások, ugye igen gyakori ok lehet, hogy a gyermeket csúfolják az iskolában, de úgy gondolom, hogy egy erős önbizalommal a gyermek ezen könnyedén túl tud jutni. Magam is tudok segíteni a megfelelő önbizalomnak kialakításában, mivel maga az egészségfejlesztés is ebből is állhat, hogy az illetőnek egy igen komoly önbizalmat alakítunk ki, ezáltal konkrétan bármilyen kihívást könnyedén meg tud oldani. A nyúlszáj vagy a farkastorok, azért nem tartom én ezt akkora kihívásnak, mivel ma már olyan szépen meg tudják csinálni, hogy nyoma se marad. Ellenben, ha most maradna nyoma,
úgy gondolom, ha megfelelő önbizalmat birtokol az ember, ezt inkább a saját javára tudja fordítani. Jó magam, én szeretek szájpad hasadékos lenni, mivel számomra ez egy plusz önbizalmat adott. Engem is rengeteget csúfoltak, de valahogy ezeket a csúfolódásokat erővé tudtam átalakítani, és ma már ott tartok, hogy konkrétan nem tudnak megbántani semmivel. Pár napja egy igen érdekes dolgot olvastam, hogy a szájpad hasadékra adtak utazáshoz kedvezményt, amit érdekesnek találtam, mert nem tudtam elképzelni, hogy miben korlátozza a szájpad hasadék. Az, hogy a szájpad hasadék előny vagy hátrány, úgy gondolom, hogy ez szintén az önbizalomra vezethető vissza. Mint említettem, én ezt sose tartottam hátránynak. Mindig saját magamra egy különlegességként tekintek, és úgy gondolom, ha az ember tudja, hogy ő mennyire különleges, értékes, bármilyen csúfolódás, sértés lepattan róla. Ezt többször tapasztaltam az életem során, és állítom, hogy az egyik legjobb érzés a világon. Hogy egy gyakorlati példát is mondjak, általában 10 éves kor körül egy csontpótló műtétet szoktak végezni, mivel ha szájpad hasadék is jelen van, ugye ezt a rést ki kell pótolni valamivel, és régebben a csípőcsontból szoktak egy darabot kivágni, és azzal szokták a hasadékot megszüntetni. Ma már van olyan technika is, mivel az orvostudomány egy igen gyorsan fejlődő ágazat, hogy a tejfogakból csinálnak olyan darabot, ami tökéletesen illeszkedik oda, így pusztán tejfogból ezt nagyon egyszerűen meg tudják csinálni. Nekem is lett volna ilyen műtét. Én kb. 10 éves lehettem, amikor a fogorvosom mondta, hogy lassan itt az ideje ennek a műtétnek. 8 évesen mondta, hogy 10 évesen lesz majd ez a műtét. Én 8 éves koromtól minden nap elképzeltem este, hogy annyira összefort a szájpad hasadék, hogy nem szükséges műtét. És nem csak elképzeltem, de tudtam is magamról, hogy az össze van forva. Láttam a szemém előtt a szájpad hasadékomat, ami már nem volt hasadék. És amikor 10 évesen újra mentünk fogorvoshoz, emlékszem, hogy megcsinálta a röntgent, hogy majd elküldje a kórházba, hogy a műtétet hogyan csinálják meg, és csak arra emlékszem, hogy behívott magához a fogorvos, és mondta, hogy van egy jó híre, hogy nem kell műtét, mert a hasadék valamiért annyira összefort, hogy nincs értelme megcsinálni, mert tökéletesen összefort. Mindenki csodálkozott, én egyáltalán nem, mert tudtam magamról, hogy nem lesz műtét, tehát a gondolataimmal annyira összeforrasztottam a szájpad hasadékomat, hogy nem kellett műtét. Ez most nagyon nagy dolognak tűnhet, nekem ott 10 évesen egy semmiség volt, és nem értettem, hogy miért csodálkozik mindenki, holott ez egy igen könnyű feladat volt számomra. Erről szoktam beszélni a videóimban, hogyha egy kihívást nehéznek vagy könnyűnek vélsz, az lesz. Tehát ha könnyűnek látod a kihívást, könnyű is lesz. A csontpótló műtétről úgy nekem nem beszéltek, meg azt, hogy össze kéne mivel nem forr össze a hasadék, azért van szükség rá. Ezt én nem tudtam, hogy ezért lenne szükség rá. Én szimplán elképzeltem, hogy nekem már ott össze van forva, semmi nehézséget nem láttam benne, mivel úgy utólag kiderült, hogy ez egy igen nehéz kihívás, viszont magam ezt könnyűnek láttam. Képes voltam iskolásként amúgy ezt teljesen elpoénkodni, amikor az osztályban, meg bárhol voltam, megkérdezték, miért ilyen a szám. Én mindig a Harry Potteres példát szoktam mondani, hogy én is túléltem a halálos átkot. A születés rendellenességekről amúgy van egy nagyon jó film, az Igazi Csoda,
ami nekem azért tetszett, mert nagyon jól bemutatták nem csak a főhős, de a családtagok szemszögéből is, hogy ki mit élt át. Mindenkinek tanácsolom, mert nagyon jó film. Ott nem konkrétan szájpad hasadék van, de hasonló, külsőleg látszó kihívásról van szó. Ha van bármilyen kérdésed a szájpad hasadékról, vagy netán te is érintett vagy benne, mondjuk család szinten, kommentben nyugodtan kérdezhetsz.